És íme, hölgyeim és uraim, Petsz Éva a születésnapján palacsintát süt. Jaj. Azt vajon áruljuk el, hogy hanyadik születésnapja ez az illető? Mondd bele ide a kamerába, ha mered. 60. Ho-ho! Nagy buli. Megközelítjük a eszközöket. Ez itt a gyilkoló eszköz. Ez nem tudni mire szolgál. A palacsinta nyers állapotában, a kis tálban zsír, és itt a palacsintasütő. És most egy akrobatikus mozdulat következik. Ja. Egy kicsit eltávolodok, mert nehogy valami balesetet szenvedjen a operatőr. És még nem. És még nem. Egy kicsit várakoztat még bennünket, még húzza, még csigázza az érdeklődésünket. A kíváncsiságunk most már lassan csillapíthatatlan, és sikerült! Hölgyeim és uraim! Helyek össze. Az akrobata. Az akrobata. Ime a dicsőség az övé.